Nevelem a lányomat, úgyhogy nekünk mindenképpen segítséget jelent. Amit nem tudok megvenni egyébként, vagy már nem marad rá az egyéb költségek mellett, azt így megkapjuk segítség formájában. Minimál béren vagyunk. 2 beteg van a családban, egy tanuló, és én dolgozom egészségügybe. Más támogatást is kapnak? Nem. Mert van büszkeség is a világon, tehát úgy kérni nem megy az ember, csak ha így törődnek vele, elfogadja. Kispest 4. alkalommal csatlakozott az uniós programhoz, amelynek keretében az európai közösség megmaradt készleteiből ajánlanak fel élelmiszert a nehéz helyzetben lévőknek. A korábbi évekhez hasonlóan a tésztát, lisztet, cukrot, olajat tartalmazó csomagokat az Üllői úti Szolidaritási Központban vehették át a rászorulók. Minden évben egyébként más célcsoportot próbálunk támogatni, mert sajnos nem végtelen ez a mennyiség, amit mi kapunk, élelmiszert, tehát ezért mindig más és másoknak tudunk ebből adni. Idén a rendszeres gyermekvédelmi kedvezményben részesülők kapják, a legrászorultabbak. Hát ez több mint 700 család lesz, és körülbelül 3000 embert fog érinteni. Összesen 15 tonna élelmiszert osztunk ki, és ennek ugye ez 2 részből áll össze, egy az élelmiszer segélycsomag, egy részét meg az önkormányzat vette a saját költségéből, aminek ilyen 1,5 millió forint volt az értéke, és plusz még a közparknak a munkája, amit ezt szállítási költség, rakodási, illetve a kiosztási költség terheli. Úgy összesen olyan 2,2 millió forintjába került az önkormányzatnak az élelmiszer segélyosztás. Vincek György szerint a kerületben évről évre egyre többen kérnek segítséget az önkormányzattól. Nagyon sokan továbbra is munkanélkül vannak, vagy csak egykeresős családok vannak, amelyek nem tudják magukat finanszírozni. És sajnos egy új jelenség, hogy a nyugdíjasok körében is egyre nagyobb most már azon szám, ami a nyugdíjból nem jönnek ki, pedig a nyugdíjak emelkedtek azért az elmúlt évben, tehát mindig volt egy jó erős infláció követés. A csomagok szétosztásában idén is tevékeny részt vállalt a Nagyboldogasszony katolikus Caritas. A mi Caritasunk éves viszonylatban körülbelül olyan 100-150 családdal tartja a kapcsolatot, és ezek közül zömmel, nagy résszel rendszeresen, tehát évente több alkalommal segítjük őket, és kapcsolatban vagyunk. És miben tudnak segíteni? Hát évente 2 alkalommal tartós élelmiszerrel, vagy élelmiszervásárlási bónokkal támogatjuk őket, a rászorult családok gyerekeit nyáron táborba visszük, illetve a krízis helyzetbe kerülő családokat segítjük. A Nagyboldogasszony Caritas egész évben várja segítők jelentkezését. Elsősorban pénzre és tartós élelmiszerre van szükség, de ruhát is gyűjtenek folyamatosan a nehéz helyzetben lévőknek.